Elkezdődött az aratás a baranyai földeken. Elsőként az árpát takarítják be a termelők, de nincsenek jó híreik, mondja a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara megyei elnöke. Az a zásztatás, amit Baranyát elérte, az már a szemképződés, kitelőtődés után jött, az árpa sajnos besült, ezáltal a hektoliter súlya sincsen meg neki. A Magyarországon szabvány a hektoliter súly 63, az árpáknak általában 55 és 45 közé szóródik. Tavaly nagyon örültem, amikor bejelentettem, hogy elindult az aratás, a megyében rekord terméssel zárult az árpa, 7 tonna. Sajnos a mostani falugazdász adatok alapján azt látjuk, örülünk, ha elérjük az 5 tonnát. 5 tonna hektáronként a 7 helyett Baranyában. Az Alföldön még rosszabb a helyzet. Ott van, ahol csak 2 tonnás hektáronkénti termésről adnak hírt, mondja az elnök. Az a szája búzát sem kímélte. A búza se lesz nagyon fényes, a búzában is lesznek, ahol jobb darabok, tehát ami többet fog esetleg adni, de lesz, ami ugyanilyen gyenge termést fog adni. Minőséget ott még nem tudunk. A búza érése most van folyamatban, ez a nagy meleg, ha kitart, akkor ma holnap oda is beállnak a kombányok, és az első búzatáblák aratásra kerülnek. Ritlinger József azt mondja, ez az asszályműve, ami már a téli hónapokban elkezdődött. A csapadékszegény időszak eredményét most láthatjuk a betakarításkor.